Az az oka, amiért én neked ebben a videóban gyakran mondom ezt, mert az emberek elfelejtik, és te is miután ezt a videót láttad, el fogod felejteni. Te mindent el fogsz felejteni, amit az utolsó percekben hallottál. A mi ellenségünk nagyon rafinált. Ő már nagyon régóta ezt a rendszert tökéletesítette. És miközben mindenhol a világban keressük ezen állapotokért felelős arcokat, akkor bemutatnak nekünk néhány déli kecskét. Megmutatják nekünk a bábokat, amíg a tényleges bábosok felülről néznek le, és nevetnek. Abban a reményben tartva, hogy ez valami pozitív változás a számodra, és abban a hitben ámítanak, hogy a kormány az érdekedben jár el. No, de ügyesen szavazol és megbízol azokban, akik nem törődnek veled. Igen, ez durván hangzik, és tudom, hogy ez neked nem fog örömet okozni. De a barátaim, részei az igazi valóság megértésének. És ez az egyetlen oka, miért a legtöbb ember úgy viselkedik és olyan logikátlanul, azaz, hogy nem élnek az igazságban. De én ezért nem ítélem el őket. Ők olyanok, mintha vakok lennének. A vakoktól nem várhatod el, hogy tudja, hova menjen. A Matrixban lévő emberek vakok akarnak maradni. Nem keresik az igazságot, mert nem akarják elfogadni az igazságot. Mert a valóság megmutatná nekik, hogy eddig rosszul és pazarul éltek, és hogy becsapták őket. Na de senki sem akarja hülyének érezni magát, és mindenek előtt senki sem szeretne fájdalmas élményekben részesülni. Mert mit éreztél akkor, amikor például kiderült, hogy nincsen Mikulás, és nincsenek azok a rénszarvasok sem? És pontosan ezért hajlamosak az emberek elfogadni a megalapozatlan igazságot, hogy elfeledjék az ilyen fájdalmas valóságot. És ezért időpocsékolás bárkit is meggyőzni az igazságról, ha nem fogékony rá. Sokan reménytelenül függenek ettől a rendszertől, és harcolni fognak, hogy megvédjék ezt. Így csak el nekem, de neked talán még van remény, mert még mindig hallgatsz. Ez azt jelenti, hogy az elméd valószínűleg már elkezdte megkérdőjelezni azokat a dolgokat, amelyeknek a felismerése megkérdőjelezhető. És abban a pillanatban, amikor elkezded megkérdőjelezni azokat a dolgokat, abban a pillanatban elkezdesz szabaddá válni. És most két lehetőséged van. Vagy nem fogadod el a valóságot, és itt ebben a Matrixban maradsz, és a gyerekeidet is beviszed ide ebbe a Matrixba, vagy rájössz, hogy most hazugságban élsz, és elfogadod ezt a tényt, és választasz egy másik valóságot. Mert ha egész életedben zseppénzért dolgozol, hogy egy rendszert szolgálj, és a végén nem ad neked semmit, visszatekinthetsz egy életre, és megbánhatod. Amit ma meséltem erről a kanálról, az az egyik legfontosabb megoldás ebben a videóban, mert megmutatja a kiutat a Matrixból. Ez egy felfogás, és az észlelés csak egy világnézet, ez csak egy perspektíva, és ha fejleszted a képességet, az elfogultság képességét, és ha más szemszögből nézed a dolgokat, ahelyett, hogy azt hinnéd, ismered a végső igazságot, mindig olyan helyzetben leszel, hogy nem tudnak becsapni. Megteheted, hogy választasz, de bátorság kell hozzá világosan látni, és mindenek előtt elszántságot igényel. Mert mit teszi Neót, kiválasztottál a filmben? Az a felfedezés, hogy ő a kiválasztott, vagy az a döntés, hogy ő a kiválasztott? És ez nem filozófiai kérdés. Erre csak egy válasz van, mert a Matrixban, amelyben élünk, ez egy binális rendszer, egy dualizmus, fekete vagy fehér, fény vagy árnyék, szegény vagy gazdag. Mindent le lehet redukálni két állapotra, akár csak az egyet vagy a nullát, amellyel a számítógépek működnek, ami első pillantásra sokszor döntések sokaságának tűnhet. A döntések sokaságának a működése végső soron mindig csak két lehetőség közötti választás. Tedd vagy ne tedd, hiszel vagy nem hiszel. Vagyis soha nem te vagy a kiválasztott, hanem te döntesz úgy, hogy te leszel a kiválasztott. Most ott ülsz és azon gondolkozol magadban, hogy nem te vagy a kiválasztott. Nem tudsz változtatni rajta már késő, túl nagy a kockázat.
Amit ebben a videóban elmondtam, lehet panaszkodni és azt mondani, hogy a rendszeren feltétlenül változtatni kell, hogy ez a rendszer hibája, hogy a rendszer nem igazságos, vagy hogy szimulációban élünk, és ez semmit nem változtat. És Oscar Karim egy furcsa figura. Mindez pedig nem igaz, de mindez időpocsékolás és egyben értelmetlen és dühítő. Tudom, hogy a játék hamisított, és ez nem fair. De az a helyzet, hogy a gazdagoknak mindig lesz bőven, és a szegények mindig küzdeni fognak. Szóval meg kell értened a játékszabályokat, tanulnod kell, és meg kell találnod a nyerési módot. Neked kell továbbra is megtalálnod a legjobb lépést a sakktáblán. Nincs értelme ott ülni és azt mondani, hogy egy másik játékot akarsz játszani, mert ez nem fog megtörténni. A játékot nem nyerik meg nyafogással. Nincs pénzem, nincs ötletem, nincs hálózatom, nincs lehetőségem, nincs semmi. Nincs. Nos, ha nincs mit veszíteni, kérem. A lét nem a pénztárca feltétele, hanem az elmére visszavezethető állapot. A különbség az életben a vesztes és a nyertes emberek között abban rejlik, hogy a vesztesek a tükörbe néznek és megfordulnak, és semmi nem változik. És azt mondják, igen, ez megfelel nekem, de szerénynek kell lennem mindenben. Amikor elkezded felismerni, hogy az életedben mindent a gondolkodásmódot határoz meg, az életed valóban megváltozik, és a gondolkodásmódod megváltoztatása nem csak belső változás, hanem külső változás is. A világról alkotott szemléletmódodban. Gondolj a kanárra. Elvont értelemben a saját valóságodat te magad teremted meg, a saját tapasztalataid révén. A mátrixod csak azokból az adatokból áll, amelyeket az érzékszerveid felszívnak, a többi pedig rajtad múlik. Igen, tudom, hogy még mindig hiányzik a terv. A következő videómban megkapod tőlem, ne aggódj. De addig nem tudok segíteni, még előbb magadon nem segítesz. Úgy nem lesz legjobb terved, ha nem ismered fel előre, hogy egyedül te irányítod a viselkedésed, a függőségeid, a félelmeid, a kapcsolataid, az egészséged, és igen, a sorsod. Amikor tudod, hogy kezdesz felébredni abból a buborékból, amelyben idáig éltél, és amikor elkezdesz feltenni magadnak bizonyos kérdéseket az életedről, akkor rájössz, hogy csak akkor tudod megérteni a világot, amikor megszabadulsz a rád szabott korlátoktól. A legfontosabb kérdés az, hogy ki akarsz lenni, milyen ember akarsz lenni, akarsz-e az a személy lenni, aki jól érzi magát a láncaiban ülve a fal előtt, és az árnyékot figyeli, vagy az a személy akarsz lenni, aki szabad életet él. Hogy hallgatsz azokra az emberekre, akik szabaddá váltak. Fontos, hogy felébredj, és kifejleszd azt a képességet, hogy felismered az életedben a hamisságot, és tudod, hogy te irányítasz. Az ok, amiért úgy öltözködsz, ahogyan öltözködsz, amiért úgy beszélsz, ahogyan beszélsz, és miért gondolkozol úgy, ahogyan gondolkozol, mert talán beléd programozták ezeket a dolgokat? Te nem vagy több, mint a filozófiai képe a világnézetednek. Az embereket és ezt a valamit fel kell ismerned, akkor is, ha nem tetszik. Ne várd el, hogy mások megértsenek téged, a családod, a szüleid, a tanáraid, és azok az emberek, akik kigúnyolnak, ők még nem állnak készen arra, hogy kilépjenek a Matrixból. Nem állnak készen arra, hogy felébredjenek. Amikor azt mondod az embereknek, hogy az általuk élt élet hazugságokkal teli élet, védekezően reagálnak, mert azt hiszik. Kérlek, ne lopd el az árnyékaimat. Te megpróbálod elvenni azt, ami az enyém. Kigúnyolnak téged, és ez teljesen normális tagadás. Az összes emberi reakció közül ez a legkiszámíthatóbb. Ne csüggedj, barátom, hogy az egész világ ellen harcolsz. Vannak még hozzánk hasonló emberek. Az életed végén, amikor a halálos ágyadban fekszel, majd arra a kérdésre, hogyan értékeled az életed, mit fogsz majd mondani, ha visszanézel? Megbántad? Vagy azt mondod, hogy ezt az életet akartam élni a saját körülményeimhez képest, nem ment minden zökkenőmentesen, nem tudtam mindent irányítani, de így visszatekintve azt mondhatom, hogy ezt a meccset megnyertem.